Jó estét, szervusztok! Itt vagytok? Nem hallom, itt vagytok? Oké, rendben, köszönöm. Mindenkinek jutott hely, senki nem áll? Szándékán kívül. Persze mindenkinek a szabadságában áll állni, de aki nem akar állni, az nyugodtan leülhet, látok még üres helyeket. Oké. Szűcs Károly vagyok, aki még nem ismerne, és azért vagyok itt, mert néhány évvel ezelőtt kezembe került egy könyv, miközben spirituális kutatásokat végeztem az igazság után, és ez a könyv oly mértékben lenyűgözött, hogy elhatároztam, hogy magyarul is ki kell adni. Mivel nem voltam kiadó, ezért elkezdtem fölkeresni kiadókat, profi kiadókat, hogy hát itt van egy könyv, fordítsátok le. Megnézték a címét, és azt mondták, hogy kösz nem kérjük, túlságosan meleg. Ne haragudj, de a mi kiadványainkat támogatják a biztosítók, szponzorálják a gyógyszergyárak, úgyhogy nem szeretnénk semmiféle közösséget vállalni ezzel a könyvvel. És akkor eszembe jutott, hogy szegény ember vízzel főz, sötétben alszik, és maga csinálja a gyerekeit. Tehát alapítottam egy kiadót, összekapartuk otthon az utolsó filléreinket, és belevágtunk egy számunkra teljesen ismeretlen területbe, egy könyvkiadásba. Ez a könyv megjelent magyarul, körülbelül 1 éve van a piacon, és annak ellenére, hogy sokan olvasták, már rengeteg emberrel találkoztam, aki még nem hallott róla. Éppen ezért, amikor levelet, e-mailt váltottunk a könyv írónőjével, és megkérdezte, hogy az európai körútján beugorjon-e Magyarországra, azt mondtam, hogy na ne. Tehát az egy dolog, hogy belevágtam a könyvkiadásba, de ilyen nagy előadássorozatot nem fogok tudni megszervezni, főleg azért, mert ez a könyv teljesen ismeretlen. Ezek után nagyon örülök, hogy mégis fölhívta az írónő a figyelmemet, hogy ne az eszemmel döntsek, hanem hallgassak a szívemre. És azt mondom, hogy ja, na, hát az teljesen más, akkor természetesen jöjjön. És ennek köszönhető az, hogy eljött ő is, és ennek köszönhető az, hogy gyönyörűen megtöltöttétek ezt a termet, amit remegő kézzel rendeltem meg néhány héttel ezelőtt, mert azt hittem, hogy 10 leszünk itt a szűkebb családi körömmel, de láttam, hogy nem így történt, egy sokkal nagyobb családi körben vagyunk most. És engedjétek meg, hogy először is szeretettel üdvözöljelek titeket, mert ti vagytok azok, akiről szól ez az egész. És másodszorban szeretettel üdvözöljem Ghislaine Langtot, Kanadából. Aki eljött hozzánk csak azért, mert azt súgta a szíve, hogy dolga van itt köztünk. Magyarország egy olyan különleges hely, ahova érdemes eljönni, és anélkül, hogy ismert volna akár engem, akár valaha is, talán megengedhetem magam, azt mondja, valaha is hallott volna erről az országról, fölült a repülőgépre és eljött ide, szerencsére találkoztunk a repülőtéren. Bemutatnám továbbá Havasi Viktort, aki volt olyan kedves, és elvállalta a mai esti fordítást. Köszönöm a figyelmeteket, és átadom a szót Ghislaine Langtonnak. Good afternoon. Jó napot! I wish I could say it in Hungarian, but I just arrived. Örülnék, ezt magyarul is el tudnám mondani, de értsék meg, épp most érkeztem. But have been here long enough to discover big-hearted people. That's all I met. De ahhoz már elég régóta itt vagyok, hogy lássam, rengeteg melegszívű, nagyszívű ember van itt. Eddig csak ilyenekkel találkoztam. And I'm glad I made the decision to listen to my heart and come. És nagyon örülök, hogy hallgattam a szívemre, és úgy döntöttem, hogy eljövök.
First of all, I want to thank Caroline and Victor for taking the risk. Először is szeretném megköszönni Károlynak és Viktornak, hogy vállalták a kockázatot. The risk that I took 10 years ago. Egy kockázatot, amit én is elvállaltam 10 évvel ezelőtt. And Caroline again asked me today, how come you're still alive? Károly is azt kérdeztem tőlem, hogy lehet, hogy még mindig élek? Every day is the new one. Minden nap egy új nap. And it just doesn't matter. És nem számít. I have much more fun telling the truth. Sokkal jobban élvezem, amikor az igazságról beszélhetek, than being afraid at home. mintha otthon ülnék félelemben. So here I am. Úgyhogy itt vagyok. Enjoying life. Élvezem az életet. Meeting great people. Nagyszerű emberekkel találkozom. I also want to thank deeply Juliana. Szeretném Juliannának is megköszönni, amit tett. For her important participation in making this evening possible. Az ő közreműködése ennek a mai estének a létrejöttében ugyancsak nagyon fontos. Ő egyébként Károly felesége azok kedvére, akik nem ismerik őt. What I propose today A következőt javaslom mára. is that we apply the sentence that says, turn shit into gold. Azt javaslom, hogy vegyük elő azt a régi igazságot, ami úgy szól, hogy hogyan lesz a szarból arany. That we apply this to medicine. És alkalmazzuk ennek az igazság tartalmát a gyógyászatra. That what could be a horror story, Hiszen ami egy horror történet is lehetne, and horror there is, és hát just tudjuk, wait, hogy itt horrorról is van szó, just wait, csak várd ki a végét, and that we turn it into a blessing for Ezt- the growth of our soul. ezt fordítsuk áldássá, változtassuk ezt áldássá mindannyiunk lelkéért. So let's start with the shit. Akkor kezdjük a szarral. How could I write such a book being a medical doctor? Hogy írhattam én egy ilyen könyvet, én orvos létemre? How could I turn my obedience and just claim that medicine was a mafia? Hogy lehet az, hogy az engedelmességemet félretéve olyan kijelentést tegyek, hogy a rendszer egy maffia? Did I always think that way? Mindig így gondoltam? No. Nem. When I graduated in medicine Amikor megszereztem orvosi diplomámat in 1967, 1967-ben, I thought that it was the art of healing. úgy gondoltam, hogy az maga a gyógyítás művészete. I was so excited with what I was learning that I thought that by the year 2000 there'd be no more disease. Rettenetesen lelkes voltam mindattól, amit tanultam, és úgy hittem, hogy az ezredfordulóra le fogunk tudni küzdeni minden betegséget. I had the opportunity to realize that was not reality. Akkor még nem jöttem rá, hogy ez nem lesz valóság. So for many years I practiced medicine Sok éven át praktizáltam, like any physician, mint a legtöbb orvos, working hard, sokat dolgoztam, raising kids, gyerekeket neveltem, paying my home, fizettem a házrészletemet, changing car once in a while, autókat is cseréltem időnként. busy like we all were. Nagyon elfoglalt voltam, mint a legtöbbünk. But slowly, I was seeing things
Lassan azonban kezdtem látni bizonyos dolgokat, that I was not very comfortable with. amelyek nyugtalanítottak. First of all, patients were not healing. Először is a betegek nem gyógyultak. We would remove the tumor, Mi eltávolítottuk ugyan a tumort, but they would come back with another cancer, de egy másik fajta rákkal újra visszatértek hozzánk. and those who remained healthy for a while És azok, akik egy darabig egészségesek lettek, would end up dying. később mégiscsak meghaltak. What can we do Mit tehetünk, to stop death? hogy megelőzzük a halált? I'm a medical doctor. Én orvos vagyok, I'm supposed to improve health so much that people will live forever. nekem az lenne a dolgom, hogy olyan szintre javítsam az emberek egészségét, hogy örökké éljenek, nem? And they keep getting old, sick, old, and die. Közben pedig egyre öregebbek, egyre betegebbek lettek, és a végén meghaltak. And they don't look happier than they were when I started medicine. És közben még csak boldogabbnak sem látszottak, mint akkor, amikor elkezdtem praktizálni. I could see treatments that we've been repeating for years that do nothing. Láttam rengeteg olyan terápiás módszert, amit éveken keresztül alkalmaztunk, de nem hoztak eredményt. And we keep doing them. Mégis folytattuk őket. Are we dumb? Hülyék lennénk? Is it going to work one day? Lehet, hogy egy nap beválik valami, Is there a miracle that's going to happen on one patient? vagy egy csoda történik valamelyik betegünkkel. And I've seen that if one medication doesn't work, we don't get rid of it. És azt is tapasztaltam, hogy ha az egyik gyógyszer vagy az egyik gyógymód nem válik be, akkor nem dobjuk ki az ablakon, We keep it. hanem megtartjuk. And we add another one. Sőt, még bevonunk egy újabbat. The patient got sick with the first one A beteg belebetegedett az első kezelésbe, and twice sicker with the second one. és aztán még betegebb lett a következőtől. But we don't get rid of them. Mégsem hajítottuk ki a módszert az ablakon. So there must be something wrong. I don't understand. Nem teljesen értem ezt az egészet, de valami nem stimmel. Am I stupid? Hülye lennék? Are they stupid? Vagy ők a hülyék? I don't know, but I questioned. Nem tudom, de elkezdtem kérdezősködni. And then I started inquiring. Aztán elkezdtem utána nézni dolgoknak. I heard about something that sounded funny at that time, Hallottam valamiről, ami akkor nagyon különösen hangzott, which was called alternative medicine. amit úgy hívtak, hogy alternatív gyógyászat. What is that? Mi az? I asked my Megkérdeztem a kollégáimat, doctors, ők a orvos kollégáim voltak. and they said it's quackery. Ez egész egyszerűen csak handabanda, ez marhaság. So I said, well, I'll go and have a look at those quacks. Minden esetre én azért megnézem magamnak közelebbről ezeket az őrülteket. So I started visiting the quacks, Úgyhogy elkezdtem eljárni ezekhez a bolondokhoz. and I realized that they were doing very interesting things. És rájöttem, hogy roppant érdekes dolgokat művelnek. They could help patients we could do nothing for, Tudtak segíteni olyan betegeken, akiken mi nem. with remedies or treatments that were much less aggressive, Olyan módszerekkel vagy szerekkel, amelyek sokkal kevésbé voltak agresszívak. no side effects, Mellékhatások nélkül, and much less expensive. és ráadásul sokkal olcsóbban. So while the medical fees were skyrocketing, Miközben a hagyományos gyógyászat költségei a csillagos egekbe emelkedtek, here was a solution. itt volt
sok egyszerű megoldás. How come that we didn't use it? Hogy akkor nem azokat használjuk? How come that as a physician, a student physician, I was never told about this? Hogy nekem, orvostan hallgatónak ezekről soha nem meséltek? How come that as a practitioner, medical practitioner, attending medical meetings, reading medical journals, I never heard about it? Hogy egy praktizáló orvosként, aki eljártam különféle orvoskonferenciákra és a szakirodalmat olvastam, hogy én ezekről nem hallottam. And where the horror story started is that the people who wanted to provide the patients with those treatments, és aztán a rémtörténet ott kezdődött el igazán, hogy azok az emberek, akik szerették volna felajánlani, nyújtani ezeket az alternatív szolgáltatásokat, were attacked by the medical authorities. Ezeket a hivatásos egészségügyi hatóságok megtámadták. Should they be doctors, they would have their license revoked. Ha orvosokról volt szó, akkor elvették tőlük a praktizálási engedélyüket. And should they then stop being a doctor and do the same treatment, they would be sued for practicing medicine. És ha még ezek után is folytatták a praktizálást, akkor beperelték őket, hiszen engedély nélkül gyógyítottak. I said, something is wrong somewhere. Valami azt csukta nekem itt, valami nem stimmel. So this is the kind of eye-opening that I went through. Ez volt az én ébredésemnek az első néhány szakasza, amin keresztül mentem. And then I got into the field of medical business, having several clinics myself. Aztán én magam is bekapcsolódtam a gyógyászat üzleti oldalába, hiszen számos klinikát, rendelőt nyitottam. Which allowed me to learn about the medical politics, the politics in medicine. Ez adott nekem lehetőséget rá, hogy belelássak az egészségügy politikájába. And also to learn about the money in medicine. És hogy egy kicsit tanuljak és rálássak az egészségügyben szereplő pénz dolgára is. So who controls the practice of the medical doctors? Tehát ki irányítja az orvosok praxisát? Who decides what your doctor is going to tell you when you come up to him or her with a physical problem? Ki dönti el, hogy amikor egy beteg ember felkeresi őket, akkor mit mondjanak, vagy mit cselekedjenek? Which means who controls the knowledge that your doctors get? Magyarán, ki irányítja a tudást, amit az orvosok kapnak? Well, I went to conferences and as a speaker. Eljártam orvoskonferenciákra, mint előadó. And as a speaker, you get to know the organizers pretty closely. És mint felkért előadó, alkalmam volt megismerni ezeknek a konferenciáknak a szervezőit. When you submit, for instance, a talk at a meeting, a medical meeting, you submit it to the scientific committee. Amikor például az előadásom szövegét előzőleg bekérték, azt nekem be kellett nyújtanom egy tudományos bizottságnak jóváhagyásra. The scientific committee decides if they will accept or not accept your presentation. Ez a tudományos bizottság hagyja aztán jóvá, hogy elfogadja-e, amit mondani akarok, vagy sem. Who nominates the scientific committee? Na most, ki nevezi ki ezeknek a tudományos bizottságoknak a tagjait? Guess who? Na, találgassatok. The ones who finance the meeting. Hanem nyilván azok, akik részt vettek ennek a konferenciának a finanszírozásában. Who finances the meeting? És ki fizeti ezeket a konferenciákat? The pharmaceutical industry. A gyógyszergyárak. The technology industry.
a technológiai ipar, az egészségügyi technológiai ipar. And they're not especially stupid. Ők egyáltalán nem tekinthetők hülyéknek. Why would they accept presentations that don't serve them? Hát miért fogadnának el olyan előadást bárkitől is egy ilyen konferencián, ami nem az ő érdekeiket szolgálja? So your family doctor is a good guy, a good woman, a good person, well-intentioned. Persze, láttak engem, kedves orvosnő, jó szándékú, semmi baj, Attending medical meetings to eljár ilyen remain up to date, orvoskonferenciákra, hogy karbantartsa a tudását, not knowing that what they are told at the meeting nem tudva, hogy amiről egy ilyen konferencián szó volt, is serving the industry exclusively. az kizárólag az iparnak az érdekeit szolgálja. And that all presentations that could serve patients and not serve because it doesn't go together, És azokat az előadásokat és témákat, amelyek a beteget szolgálnák, hiszen az ipar érdekei és a beteg érdekei nem feltétlenül járnak együtt, that presentations serving patients are not accepted. és a beteg érdekeit szolgáló előadásokat visszautasították. So your doctor comes back home thinking that he or she got the state of the art in medicine, Úgyhogy a mi jó orvosunk egy ilyen konferenciáról hazatérve azt gondolja, na, hozzájutott a gyógyítás művészetének az igazi megértéséhez. and that what he learned is the thing to do. És, hogy amit aznap megtanult, az a helyes dolog, azt kell tenni. How about medical journals? Mi a helyzet az egészségügyi szaklapokkal? Just open one Csak egyet vegyél a kezedbe, and look for yourself. és lapozd át. Who finances medical journals? Ki finanszírozza az egészségügyi szaklapokat? Pharmaceutical companies, A gyógyszergyárak, technology companies. a diagnosztikai ipar, a technológiai ipar. So what do you get when you go to the doctor? Úgyhogy mit kapsz az orvostól, ha elmész hozzá? Testing Teszteket, And vizsgálatokat and medication. és gyógyszereket. That's what we have learned to do. Ezt tanultuk, ezt kell tennünk. And that's what we keep learning to do. És mai napig is ezt tanuljuk. Well, doctors have to keep learning. So, Hiszen az orvosok folyamatosan kell, hogy képezzék magukat és tanuljanak. our associations and our medical college have set up what they call continuing medical education. Úgyhogy a szakmai szövetségek és a különféle orvoskollégiumok gondoskodnak róla, hogy folyamatos képzésben részesüljenek az orvosok. Who finances those meetings? Ki finanszírozza ezeket a képzéseket? The industry. Az ipar. Who finances the videos because we can do it at home? Ki finanszírozza a helyiséget, hiszen hát egy ilyen rendezvényt nem lehet otthon megtartani. Who provides the continuing medical education with all the material to put up the video? Ki gyártja le azokat a segédeszközöket és tájékoztatóanyagokat, amelyek egy-egy ilyen bemutatóhoz kellenek? The industry. Az ipar. And their budget, marketing budget, is much more important than their research budget. És tudni kell, hogy ezeknek a cégeknek a marketing költségvetése sokkal nagyobb, mint a kutatásra szánt összegek. You know about that, Hát don't you? erről nyilván ti is hallottatok. Yeah. You've heard about it, Hallottatok erről, nem? but you have not realized what it means. Persze, csak lehet, hogy még nem jöttetek rá, hogy ez voltaképpen mit jelent. If the industry controls medicine, Ha az ipar irányítja az egészségügyet, what kind of medicine do we get? milyen
egészségügyet kapunk végeredményben? Medicine that serves the industry. Olyan egészségügyet, amely az ipar érdekeit szolgálja. Easy to understand, right? Könnyű felfogni, nem? What serves the industry? Healthy or sick people? Mi szolgálja inkább az ipar érdekeit? Az egészséges ember, vagy a beteg ember? Do I have to answer this question? Ezt a kérdést még meg kell válaszolni. The industry is trapped in a situation which is a catch-22 situation. A szakma egyfajta 22-es csapdája helyzetbe keveredett. There's no way out. Nincs kiút. Let's take Mr. Smith, for instance. He's the CEO of a multinational, pharmaceutical multinational. Vegyük Kovács urat például, aki egy nagy multinacionális gyógyszergyártó cég elnöke. He walks in his office in the morning. Reggel bemegy az irodájába. Do you think that the first thing that he does is reading reports about how healthy his patients, people taking his medication are becoming? Mit gondoltok, az lesz-e vajon az első dolga, hogy végigolvassa az előző napi jelentéseket arról, hogy mennyivel egészségesebbek lettek az ő vevői? Does he pull his handkerchief to cry? Előhúzza a zsebéből a zsebkendőjét, hogy megtörölje könnyes szemét. For the patients who didn't survive his medication? Azok fölötti bánatában, akik nem élték túl a kezelést? No. Nem. There's no such report on his desk. Ilyen jelentést nem találhatunk az asztalán. He's got the newspapers. Ott vannak viszont az újságok. He opens it at what page? Kinyitja az újságot, melyik oldalon szerintetek? Stock market information. A tőzsde információknál. And where is my cut ratio this morning? És azt nézi, hogy ma reggel hol áll a cégem részvényeinek az árfolyama. Is it going up or down? Lement vagy felment? If it goes up, I'll keep my job. Ha felmegy a részvény árfolyam, megtarthatom az állásomat. And my shares will increase. Sőt, a saját részvényeimnek az értéke is megnő. I'll get a few $1 million increase next year. Lehet, hogy egy néhány millió dolláros fizetésemelést kapok jövőre. If my rate goes down, Ha a részvényár visszazuhan, I'll lose my job. még az állásomat is elvesztem. Why shall I lose my job? Miért veszítsem el az állásomat? It's because the investors will lose confidence in me. Azért veszítem el az állásomat, mert a befektetők bizalma, belém vetett bizalma eltűnik. Because investors have put money in my stock Hiszen a befektetők pénzt tettek az én cégembe. in order to make money with it. Azért, hogy pénzt csináljanak belőle. So they are not bad guys. There's no good and bad anyway. So Ezek nem rossz emberek, különben sincs rossz és jó. they just serve you well as investors. Csak egyszerűen az a dolguk, hogy jól kiszolgáljanak téged, mint a cég befektetőjét. But realize what's the price that we pay for investing on the stock market. De rá kell döbbenni, hogy mi az az ár, amit megfizetünk azért, hogy ezek a részvényárak feljebb menjenek. The price that we pay is that they have to make profit at all costs. Ennek az ára pedig az, hogy minden áron nyereséget kell növelniük. How do you make profits at all costs selling medication and technology? Hogy tudsz a diagnosztikai és gyógyszer termékek eladásából növekvő nyereséget elérni? Two ways. Két módon. The first one is that when you have a client called a patient, Az egyik módszer az, ha fogunk egy embert, őt elnevezzük ügyfélnek, a páciensnek, you have to keep this client. természetesen meg kell tartani ezt az ügyfelet. So you can't heal the client because you lose him. Nem szabad meggyógyítani, hiszen akkor elveszted. So he's got to stay sick. Betegnek kell tehát maradnia. And then
Well, we'll try to sell him another medication on top of the first one. És aztán lehetőleg el kéne neki adni egy másik gyógyszert is az első mellé. And then a third one. És aztán egy harmadikat. And then he'll be so sick with all the side effects És aztán olyan beteg lesz az összes that mellékhatástól, we'll go to a fourth, a fifth, and a tenth, and so on. úgyhogy újabb gyógyszereket adunk, és ez a folyamat a végtelenségig zajlik. That is good business. Ez óriási, jó üzlet. Mr. Smith is a good CEO. És Kovács úr remek cégelnök. But you don't get better, you get sicker. Csak hogy te közben nem gyógyulsz, hanem egyre betegebb leszel. The second thing I do as a CEO, Mr. Smith, Kovács úr helyében cégelnökként a második dolog, amit tennék, there's a huge clientele there that I have to get, which is healthy people. ott van még egy hatalmas potenciális vevőkör, akik már még egészségesek. What do we do with those? Na most velük mit kezdünk? We have to make them believe that they're sick El kell velük hitetnünk, hogy ők betegek. and turn them from healthy people into sick people. És egészségesekből betegeket kell csinálnunk. So, we tell them to come and have regular testing for prevention. Úgyhogy rábeszéljük őket, hogy rendszeresen vizsgálatokat csináljunk rajtuk a megelőzés érdekében. Come to us. Gyertek! It won't cost anything. Government pays for it. Semmibe nem kerül úgyse, majd az állam kifizeti. And if government doesn't pay, we will do lobbying enough so that they pay. És ha ma még nem fizetik, akkor nem baj, ne féljetek, majd lobbizunk, hogy kifizessék. We'll put up a big story of a woman or a man who died from not having the testing. Majd találunk egy olyan történetet, amit kicsit felfújunk egy illetőről, egy hölgyről, aki hát bizony pórul járt, mert nem vizsgáltatta ki magát ideje korán. We'll put this in the media, Ezt majd benyomjuk a sajtóba, and the people themselves will push government to have the free és testing. majd maguk az emberek fogják követelni a kormánytól, hogy fizesse a vizsgálatok költségét. Plus good lobbying on the side, we'll get there. És ha még mellette mi is jól lobbizunk, akkor biztos eljutunk célunkhoz. And that's how it works. So what do you do when you go for prevention? És ez így működik a gyakorlatban. Mi történik tehát, ha prevenciós céllal elmész egy vizsgálatra? You go to the doctor Elmész az orvoshoz, and you say, would you please find something? és azt mondod, kérem, találjon valamit. Look well. Alaposan nézzen meg. Keep searching. Kutasson. I want to be told by you that I'm healthy. Szeretném, ha maga mondaná el nekem, hogy egészséges vagyok. I feel well. I feel Amúgy good. jól érzem magam, rendben vagyok. But I need you to tell me that I'm in perfect health. De ezt magától kell hallanom, hogy tényleg egészséges vagyok. But you've forgotten something. Csak valamit elfelejtettél. That the doctor cannot be paid unless he puts you in a box called diagnosis. Az orvos nem kap pénzt, ha csak nem tesz be téged egy olyan dobozba, amire az van írva, hogy diagnózis. So he finds something Tehát talál valamit. and he tells you, És ezt meg is mondja neked. oh, it's no more fun anymore. Na, ettől kezdve ez már nem olyan nagy móka, And you come out afraid. ettől kezdve már félsz, You thought you were healthy. You don't think this way anymore. azt hitted magadról, hogy egészséges vagy, de már másképp látod. Your cholesterol is not normal anymore. It's a test, but it's not normal anymore. A koleszterin szinted már nem a normális, ez csak egy vizsgálat, de már nem normális.
There's something, a little doubt on your urines. Még a vizelleteddel kapcsolatban is merültek fel enyhe kételyek. We'll have to test it a little bit deeper. Ezt egy kicsit alaposabban meg kell majd vizsgálnunk. And the doctor is very worried És az orvos komolyan aggódik with your stomach. a gyomrod állapota miatt. I thought I had a perfect digestion. I mean, everything was fine. Eddig azt hittem, tökéletes volt az emésztésem, minden rendben volt. But now I start feeling it. De most már én is érzem. The doctor was good. You know, I didn't feel it. And now he Ez az was orvos. right. I feel it now. Ez egy remek orvos, igaza volt. Eddig nem tudtam, de most már én is érzem. And there I come out from there sick. Úgyhogy betegen jövünk el tőle. Mr. Smith did a good job. Kovács úr jó munkát végzett. And his business will just go up. A vállalkozásának forgalma emelkedni fog. You have become a new client. Új ügyfél vált belőled. And we're not going to let you go easily. Trust me. És fogadd el tőlem, nem engedünk el egy könnyen. Because then you will have to come regularly to see how you do with your new disease that you were not aware of. Mert ettől kezdve rendszeresen kell majd járnod, hogy figyelemmel kísérjük a betegségedet, amiről eddig nem tudtál. And I'm sure that next time I'll find something else. És biztos, hogy majd legközelebb is találok valamit. Now it's not only one or two, but three problems you will be out with. Nem csak 2 problémád lesz addigra, hanem lesz majd egy harmadik is. And that goes on and on and on. És ez így megy végtelen, végestelen végig. My daughter's husband, his uncle, one day, his uncle's wife, the wife had an appointment with the doctor for a checkup. Csak egy családi példa, a lányom férjének nagybátyja egy nap elment egy rutin kivizsgálásra. And it was nice outside. She didn't feel like going, so she told her husband, well, I don't feel like going, and I feel good. Okay, I don't need a checkup. Why don't you go? És szép idő volt odakint, jól érezte magát, azt mondta, ide figyelj, én inkább maradnék, nincs kedvem elmenni, menj el te helyettem. So he went. Úgyhogy a férje elment, Well, why not go and be told that I'm healthy? végül is miért ne? Hát mondja meg az orvos is, hogy semmi bajom. Checkup can only be good. Hát egy kivizsgálás csak jó lehet, nem? Do you know what he came out with? Tudjátok, mivel jött haza? Cancer of pancreas. A hasnyálmirigy rákjával. And this is 3 months survival in the medical books. Ez az orvosi könyvekben átlagosan 3 hónapos túlélést jelent. This guy started getting sick Na, az emberünk elkezdett megbetegedni. and sick. Egyre betegebb lett. And he lost weight. Elkezdett fogyni. Just thinking of the disease that he had. Csak attól a gondolattól, hogy egy ilyen betegsége van. And they were going to start chemotherapy, Akkorra már a kemoterápiát kezdték neki javasolni. and they made another testing, Újabb vizsgálat következett. and they said, we made a mistake. Bocsánat, tévedtünk, közölték vele. You don't have a cancer of the pancreas. Nincs is hasnyálmirigy rákja. The guy almost died from fear. A fickó majdnem belehalt a félelembe. And he came home and told this to his brothers. Ő hazajött, elmondta a történetet a családjának. The second brother, when he saw that his first brother was sick, he got scared too. És a testvére is megijedt, látva, hogy ugye a báty ilyen beteg lett. I am the next one Most úgy látszik rajtam a sor, to get sick. hogy megbetegedjek. So what did he do? Úgyhogy
Mit tett? Went to the doctor. Elment az orvoshoz. And he came out with what? És mivel jött haza? A cancer of the colon. Vastagbélrákkal. And that was a real one. Na most ez igazi volt. He had the surgery. Meg is operálták. And he came out, and after that was fine for a while. Egy darabig jól is volt. But now, the third brother, who is my sons-in-law's father, Úgyhogy ezt követően a harmadik fiú testvér is. what did you think that he thought? Mit gondoltak, ő hogyan kezdte magát érezni? Never two without three. Ugye, hát a sor az mindig háromból áll. So what did he do? Mit tett? He went to the doctor for a checkup. Ő is elment az orvoshoz kivizsgálásra. And his children tried to show him, don't do that. Már a gyerekei kérték, te figyelj, ne tedd. And he went. De mégis elment. And I left. I came here. So I don't know what the Nem diagnosis tudom will éppen mi a be. helyzet, mert közben repülőre ültem és idejöttem, de itt ebben a stádiumban hagytam ott őket. But just to show you that as doctors keep repeating the same medication that doesn't work, Ez csak egy példája annak, hogy az orvosok továbbra is folytatólagosan használják azokat a módszereket, amik nem működnek, we keep going to the same medicine that doesn't work. mi is bevesszük ugyanazokat a gyógyszereket, amelyek nem működnek, We keep repeating the same thing without ever questioning it. és ugyanazt csináljuk újra és újra, anélkül, hogy kérdéseket tennénk fel. Did you ever question your parents working, suffering, aging, and dying? Te tettél fel kérdéseket a saját szüleid munkájával, megöregedésével, halálával kapcsolatban? Like your grandparents working, suffering, aging, and dying? Csak úgy, mint a nagyszülők, ugye? Hát ők is dolgoztak, szenvedtek, megöregedtek és meghaltak. Like the ancestors working, suffering, aging, and dying? És úgy tűnik ez a világ rendje. Az őseink is szenvedtek, betegek lettek, megöregedtek és meghaltak. Don't you feel that we are repeating the same thing on again? Nincs olyan érzésed, hogy ugyanazt ismételgetjük újra és újra? Same thing as we make war. We've been making war for centuries, thousands of years. It doesn't work. Never solved anything. Ugyanúgy a háborúkkal, évszázadok, évezredek óta indítunk újabb és újabb háborúkat, pedig azok közül sem működik soha egy sem. It never solved anything, and we keep doing it. Soha semmilyen problémát nem oldottak meg a háborúk, mégis újabbakat indítunk. We keep financing it with our income tax. És a jövedelemadóinkból újabb és újabb háborúkat finanszírozunk. And we never question it. És soha nem teszünk fel kérdéseket. So what I did was just question. Én viszont pontosan ezt tettem. Elkezdtem kérdezősködni. Does it make sense? Van ennek értelme? And when I understood who was running the system, És amikor megértettem, hogy ki irányítja a rendszert, then it made sense. akkor a dolog értelmet nyert. It made sense that everybody is disapproving, unsatisfied with the system. Megértettem, hogy senki nem elégedett a rendszerrel, és mindenki támadja. Patients are dissatisfied. A betegek mindenképpen elégedetlenek, Doctors and medical personnel is dissatisfied. az Are you? orvosok is elégedetlenek, az egészségügy személyzete ugyanúgy elégedetlen.
Government is dissatisfied. It's too expensive. Az állam, a kormány is elégedetlen, hiszen ez az egész műsor rengetegbe kerül, And we keep doing it. de mégis tovább csináljuk. Well, if we keep doing it, despite all the dissatisfaction, Ha ezt tovább folytatjuk minden elégedetlenség dacára, somebody has to be satisfied with it. hát valaki elégedett kell, hogy legyen ezzel, nem? Who benefits from the medical system? Kinek van hasznára a jelenlegi egészségügyi rendszer? Well, open the newspapers at the stock market page. Nos, nyissátok ki a tőzsdejelentéseket, And you will find who benefits from the medical system. és rá fogtok jönni, hogy ki húz hasznot az egészségügyi rendszerből. And you will maybe then guess that if the system keeps going on, És talán eljutsz a felismeréshez, hogy ha ez a rendszer így tovább folytatódik, people who benefit from the system may have a say in it. akkor az is igaz lehet, hogy azok, akik hasznot húznak ebből a rendszerből, talán van beleszólásuk is abba, hogy mi történjen. So it's all that simple common sense questioning. Ez csak józan ész, logika kérdése. Tegyél fel kérdéseket. That brought me to realize És én is eljutottam oda, hogy rájöjjek, the medical mafia, which is an organization hogy az egészségügyi maffia, amely egy szervezet, with a godfather, amelynek van keresztapja, Financio, van, őt hívjuk financiónak, tehát a pénzembernek, his wife, van a keresztapának felesége is, Donna Governmenta, ő a Donna kormányka, and they have kids. és a szülőknek gyerekei vannak. One is Collegio, the College of Physicians. Az egyik ugye a kollégium, magyarán az orvos kollégiumok, One is Union for the Union, a másik gyerekük a különféle szakmai szövetségek, the medical union, the union of the physicians. az orvosoknak a szakszövetségei, szakszervezetei. And the third one is Insurancio. A harmadik gyerek pedig az insuranció, azaz a biztosító társaságok. And those are the three children of this mafia couple. Ennek a maffia házaspárnak tehát ez a 3 gyermeke. Because the children, Insurancio, Mert a gyermekek tehát a biztosító cégek, Union, a szakmai szövetségek, Medical Association, and the third one, the College of Physicians, És az- which és is a- Collegio. és az orvos szövetségek. The three children obey who? Are under whose jurisdiction? Ők, mint gyerekek, kinek engedelmeskednek? They obey to mommy, Donna Governmenta. A gyerekek általában a maminak engedelmeskednek, Donna kormánykának. And whom does mommy obey? De hát Donna kormányka kinek engedelmeskedik? Don Financio. Don financiónak. And there we are. És már is itt vagyunk a lényegnél.